Tényleg egészséges vagy? A modern életmód, a stressz, a gyors éttermek, a testmozgás hiánya igazi kihívás az anyagcseréd számára. A belegszabályozó képességei, a máj és a sejtek elérik határaikat és kibillenhetnek az egyensúlyukból. Ez különböző betegségekhez és más rendellenességekhez vezethet. Ezért fontos a megelőzés az egészséged érdekében. De mit is jelent valójában az egészség? Az egészség egy hozzáállás, egy életmód, a tudatos döntés, hogy vigyázzunk magunkra és a testünkre. Mi az alapja a jó egészségnek? Egy stabil, jól működő anyagcsere. Ez az élelmiszerekben előforduló összes tápanyag felszívódását, átalakulását és eltávolítását jelenti. Azonban csak azokhoz férünk hozzá, ami ténylegesen benne van az ételünkben, és ami a sejtjeinkbe is eljut. Egészségünk és életerőnk alapja, hogy a szervezet megkapja-e, amire valóban szüksége van, és hogy megszabadul-e a maradékoktól, a hulladékoktól és a méreganyagoktól is. Ismerjük a mondást, az vagy, amit megeszel. Az anyagcsere tehát egy finoman kiegyensúlyozott kölcsönhatás a 3 pillér, a bél, a máj és a sejtek között. Hogyan működnek és hogyan tudjuk őket jól támogatni? Kezdjük a bélrendszerrel. A maga 200 négyzetméterével ez a legnagyobb és legfontosabb érintkezési felület a külvilággal. Minden tápanyag ezen a felületen keresztül szívódik fel. Ugyanakkor ezt a felületet le kell zárni, hogy ne jussanak a szervezetbe méreganyagok a környezetből vagy a belegből. A bélfalnak ez a kettős funkciója, egyrészt a felszívódás, másrészt a védelem különösen sebezhetővé teszi. A bélfal áteresztő képessége ekkor megnő, és a káros anyagok bejuthatnak a szervezetbe, ami megterheli az anyagcserét, és hosszú távon a szervezet egyensúlyát is felboríthatja. A probiotikumok kölcsönhatása, a baktériumok és a pre, valamint posztbiotikus anyagok ideálisak a bélfal védelmére. Együtt támogatják a jó baktériumokat, amelyek a teljes felületen elterjednek a bélben, mint egy élő gyep, támogatva az anyagcserét és erősítve, kiegyensúlyozva az immunrendszert. A dupla kapszulaburok itt válik fontossá. Ez az egyetlen módja annak, hogy a baktériumok sértetlenül átjussanak a gyomorsavon, és a vastagbélben elérjék rendeltetési helyüket. A kolostrum vagy előtej az első immunológiai ellátmány az újszülöttek számára. Különösen a korai kolostrum az első 24 órában egy immunológiai erőcsomag, mely alapként szolgálhat a bélrendszer és annak működésének támogatására. A máj az anyagcsere mindenese. Szortírozza, tárolja és átalakítja a tápanyagokat, hogy azok folyamatosan a sejtekbe juthassanak, és ugyanakkor a vér mentesüljön a káros anyagoktól. Összes vérünk 3 percenként egyszer átpumpálódik a májon. Egyszerre több mint 500 különböző anyagcsere és raktározási funkciót, valamint a méregtelenítést irányítja. A magas fontossága és funkcionalitása miatt a máj megérdemli, hogy támogasd. A májspecifikus mikrotápanyagokkal és növényekkel, mint például fehér örömmel vagy márjatövissel, a májműködés természetes módon optimálisan támogatható. A tápanyagok a véren keresztül jutnak el a májból minden sejthez. De mielőtt odaérnének, át kell haladniuk az úgynevezett sejtek közötti téren. Változások ebben a sejt közötti térben, mint például a pH értékben, befolyásolhatják az anyagcserét azáltal, hogy korlátozzák az ellátást és az elszállítást. A kiváló minőségű aloe vera ivógélek hatékonyan hatnak a sejtek anyagcseréjére, különösen a karbonátokból és citrátokból álló hatékony, lúgos ásványi anyagokkal kombinálva. A felesleges savakat semlegesítik, és a sejtek közötti tér megtisztul. Ez megtisztítja az utat, és a tápanyagok ismét könnyen elérhetik a sejteket. Mit tehetsz azért, hogy anyagcseréd újra egyensúlyba hozd? A kúra fogalma ismét rendkívül fontos. Az alapötlet a gyógyulás és a regenerálódás időszaka. A kúrák segítenek a szabályozás és az egyensúly helyreállításában. A kúra segít a szervezetnek helyreállni és megújulni. Különösen, ha egyszerre támogatod a beleket, a májat és az anyagcserét, a szervezetet több szinten is profitálhat belőle. Add meg a testednek, amire szüksége van, és meglátod, hogy mire képes. A te egészséged, a te egészségküldetésed.